Hello mindenki! A mai videóban Hockenwerpen várát fogjuk megnézni Salzburgtól nem messze, Ausztriában. Internet népe! Sziasztok! 1000 éve nem csináltunk már utazós videót, ennek az egyik fő oka, mert nem utaztunk. És ugyan itt vagyunk már Ausztriában jó régóta, de hát azokon a napokon, amikor mi ráérünk, azokon többnyire vagy esik az eső, vagy elmentünk túrázni, amiről azt gondoltuk, hogy annyira talán nem érdekelt titeket, hogy mi most elmegyünk túrázni. Egy ilyen rögtönzött gondolatból eljöttünk Hockenwerpen várába, ami Salzburgtól nincs messze. Háromféle jegy is létezik. Szerintem kezdjük itt. Te vagy a jegyfelelős. Igen. De most jelenleg gyalog megyünk fel, így 12:50 a jegy. Viszont fel lehet menni felvonóval is, és ebben is van két opció. Az egyik, hogy csak fölfelé mész a felvonóval, gyalog jössz le, az 15 euró, ha pedig fölfelé, lefelé is a felvonóval mész, akkor 16:50. Úgyhogy mi csóró magyar turisták vagyunk, mellesleg szeretünk gyalogolni, meg túrázni, kirándulni, úgyhogy mi az olcsó, gyalogos verziót választottuk. Igen, kellett a mozgás. Oké, fel is értünk a kettes kasszához, mert hogyha nem lifttel jössz, akkor nem kell amúgy lent sorba állnod, ahol bőven több mint 20 perces sor van szerintem. Az útra pedig az van írva, hogy 20 perc gyalog, de ez még 10 perc sem volt, szóval én úgy gondolom, hogy ez egy kicsit ilyen marketing fogás lehet. Ja, ez egyáltalán nem volt részes túra. Ezek a kis beszkennelhető QR kódok, így mindenfelé ott vannak a várban, és szenzációs kis... Jópofák. Kis... mi ez? Comic book. Történetek. De mi az? Képregény. Ja, képregényszerű ilyen kis történetekben, aranyos történetekben meséli el a sztoriát mondjuk az aktuális helynek. És esküszöm, soha nem tudtam korábban, hogy miért henger alakúak néha ezek a bástyák, ezek a tornyok, és hát azért, mert hogy kisebb támadási felülete van, jobban védhetőek, és körbe tudod rakni ágyukkal. És nézzétek meg a környezetét ennek a helynek, valami szenzációsak ezek a hegyek, ez a kilátás, ez az egész környezet ilyen mesebeli, és amint látjátok, rengeteg ember ül itt, és valószínűleg itt lesz majd a sólyom reptetés. Mert hogy ez a hely amúgy ugye sólyom reptetéssel állítólag nagyon híres, naponta kétszer vagy háromszor van sólyom reptetés, és itt volt a várban Ausztria első ragadozó madár múzeuma is. Nem tudom, mennyire ismerős a fickó mögöttem, a vadnyugat réme, Clint Eastwood, ő is itt forgatott filmet, aminek a címe... Kémek a sasfészekben. 1968.
megtaláltuk a főteret, ahogy látjátok. Nagyon-nagyon jól néz ki, tényleg ilyen igazi középkori vár, ugye mi is körülbelül 1000 éves, 950 mondjuk, na 1070 körül építették, ha jól olvastuk, de úgy nem vagyunk nagyon felkészülve, mert ez tényleg csak egy ilyen rögtönzött, hirtelen gondolat volt, hogy ide eljövünk. És nagyon jó, mert tényleg minden ki van írva, és ha van a telefon, akkor ugye ezekkel a kis QR kódokkal be tudod olvasni, minden le van írva, sőt azt hiszem ingyen wifi is van. Továbbá van vezetett túra, és oda kell menni az infopulthoz, ami itt van mögöttünk, és kérni egy időpontot, és akkor fogtok kapni akár magyar nyelvű ilyen kis fülest, ami mondja nektek, hogy éppen mit fogtok nézni, és körbe fognak titeket, minket, de ha majd ti is jöttök, akkor titeket körbe fognak vezetni a várban, magyar guide-dal. És majd elfelejtettem mondani, valószínűleg a soktól, én is meglepődtem, hogy ennyire tetszett, de túl vagyunk a madárreptetésen, és... Nagyon jó volt. Szenzációs. Ezek nem madarak, ezek sárkányok. Én életemben nem láttam ilyet, azt mondták, madaraknak fognak reptetni, de pár méterre fölöttünk. Húzom a kajam, 20 cipite. Igen? Megjött a kajam. Az egyiknek 3 méteres volt a szárnyától a szárnyáig a távolság. A szárnyfesz távolság, igen. És valóban van magyar audio guide, belépni jelenleg csak maszkkal, és elméletileg csak a számot kell megnyomni, meg a play-t. Hozzatok magatokkal a fejhallgatót is, és akkor sokkal jobban fogjátok valószínűleg hallani. Ebbe a lukba dobták be az embereket, ez egy sötét verem, az egyetlen bejárata ez a luk, 9 métert zuhant, és ha mákja volt, összetörte magát és meg is halt. Mert volt, aki túlélte, és az egyik férfi, aki amúgy egy kovács volt, az 7 évig volt a vaksötétben ott lent, megvakult, megbolondult, de túlélte. Egy óra belsejében vagyunk. Oké, végeztünk a túrával is. Azt kell, hogy mondjam, hogy tök szenzációs volt, főleg így, hogy volt ilyen magyar, meg mindenféle nyelvű, ugye ilyen hallókészülék, és értettük, hogy ugye mit nézünk, és nyilván így, és sokkal érdekesebb volt az egész. És amit megtudtunk, hogy a világon az egyik legjobban fent, vagy legjobb állapotban fennmaradt középkori várában vagyunk amúgy, ezt olvastuk ilyen blogcikkekben is. Hello! Kártyával nem lehet fizetni, csak a 20 euró felett vásárolsz. Hoppá, akkor adok pénzt. Tehát azért maradt meg ilyen nagyon-nagyon jó állapotban, mert hogy igazából nem nagyon kellett háborúkkal megküzdeni. A legnagyobb csapás, ami érte talán valaha, az a parasztfelkelés volt a 16. században, meg a rendszeres tűzvészek, amik sújtották villámcsapások miatt, meg gondolom egyéb okokból. Minden esetre talán kevesebbet kapott az elmúlt majd 1000 év alatt ez a vár, mint a legtöbb, mondjuk így Európában vélhetőleg. Drónfelvételek helyett. Hohenwerfen várát kipipáltuk,
Nagyon jó volt. Nekem is nagyon tetszett, tényleg hozzá ezt a középkori hangulatot, tök jók a múzeumok, meg hogy van magyar nyelvű ilyen audio guide, ami nem tudom mi, audio guide. Mindegy, hát magyarul hallgathatod, hogy mit nézel, és mindig arra jövök rá, gyerekkorom óta imádom az ilyen várakat, meg kastélyokat, mindig arra jövök rá, hogy nagyon-nagyon szép, nagyon-nagyon érdekes ez a kor, de úgy örülök, hogy ebben az új, modern világban élek, mint ma. Köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót, és a következőben találkozunk. Sziasztok! Végnapot!